Szia Robi, ahogy beszéltük telefonon, küldöm neked ezt a videót, így könnyebb lesz megítélni a munkát, hogy ez idő alatt meg tudod csinálni. Ugye ahogy mondtam, nézem a naptárat, 21-től 28-áig lenne jó, hogyha meg lehetne csinálni. Ha ez működik, nagyon örülnék neki, ellenben ha nem működik, akkor keresnem kell valami más megoldást, mert ez itt teljesen szar, hogy külföldön tartózkodok többnyire, és akkor néha hazajövök, és akkor ilyenkor időszűkébe kell lóhalálába megoldani a dolgokat. Na, mutatom is a videót. Arról lenne szó, hogy ugye én decemberben jártam otthon, és akkor próbáltam lehúzni a WC-t, és hát ugye teljes mértékben kiszáradt belőle a víz, mert hát jó 4-5 hónapig nem volt lakva a lakás, és emiatt nem működött a WC lefolyó, az öblítő. Ezután, majd erről is mindjárt mutatok videót, áprilisban voltam újra a lakásban, amikor ugye felvettem veled a kapcsolatot, kerestem egy vízvezetékszerelőt, és további próbálkozásra valójában működött már a WC öblítés. De nem bízok ebbe a rendszerbe, meg szerintem úgy tákolták ezt össze annak idején, meg is van repedve a cső, amit úgy szilikonnal próbáltak eltömíteni. És szóval a lényeg az, hogy szeretném ezt konkrétan lecserélni, hogyha lehetséges ez idő alatt. A másik, ami felmerült még problémának, az a fürdőszobában van, mutatom is neked a videót. Hát itt ugye az a probléma, hogy ki van mozgósodva a csaptelep teljesen, és hát nem csak emiatt, de leginkább ez a fő ok. Szeretném lecserélni a csaptelepeket, mert ugye az előző lakó nagyon hosszú ideig nem takarította, elhanyagolta, levízkövesedett, és utána gondolom sósavval vagy valami marószerrel próbálta meg letakarítani, és itt teljesen leopálosodott a króm felület, és arra gondoltam, hogy ezt lecserélem. Illetve, hát igen, le kellene cserélni tulajdonképpen. Mert még arra is gondoltam egyébként, ugye újra bérbe lesz adva június 1-ével a lakás, hogy talán jobb lenne nem lecserélni, így hagyni, nehogy aztán az újat is elbasszák a lakók, így tönkreteszik tulajdonképpen a felületét, de arra gondoltam, hogy adok még egy esélyt ennek a dolognak, és akkor lecserélem, és akkor legyen rajta szép, tiszta, új csaptelep. Most az a kérdés ugye, hogy meg lehet-e oldani azt, így a látottak alapján, hogy ne, valahogy rögzíteni kellene, hogy ne legyen ilyen lötyögős a helyzet, és hogy ezt meg tudod oldani, van erre lehetőség, illetve hogy működik ez a csaptelep csere, hogy megbeszélünk egy időpontot, mert nyilván ugye ez egy szabványméret, most nem tudom, hogy lehet, nyilván le kellene mérni, de ezt te értesz hozzá jobban, és hogy szokott ez történni, hogy a kuncsaftal elmentek megvenni, vagy kinézni, vagy van neked már raktáron ilyen csaptelep, és akkor tudsz ajánlani. Szóval az lenne a kérdésem, hogy kb. Ez hogy kivitelezhető, főleg úgy, hogy ilyen szűk időintervallum áll rendelkezésre. Szóval ez lenne a kérdésem, hogy ezt meg tudod-e csinálni, és ja, hogyha esetleg nem fér bele, vagy nagyon körülményes, nagyon macerás a munka, meg nyilván ez egy kis munka, hogyha ez neked nem működik, akkor nagyon megköszönném, hogyha visszajeleznél, és akkor megpróbálok valami más megoldást keresni. Előre is köszönöm a türelmed, meg a figyelmed, és a válaszod, nagyon szépen köszönöm előre is. Szia!